Most akkor nézzük, hogyan lehet a Micra K10-zel villámgyorsan gyűjtős értékesítést csinálni. A Micra K10 esetében a cikkelemes, PLU-s vagy gyűjtős értékesítési mód között a PLU gyű gomb hosszabb lenyomásával választhatunk. Ha a gyűjtős módot választjuk, akkor az árat és a mennyiséget szabadon meghatározhatjuk a megfelelő gyűjtő ismeretében. Alapértelmezetten a Micra K10-ben az első 5 gyűjtőgombra az 5, 18, 27%-os, valamint az alanyi és tárgyi mentes A, B, C, D, E áfagyűjtő van beprogramozva. Ha például 27% C áfagyűjtőben tartozó termékből szeretne egy darabot eladni, akkor nyomja meg a 3-as gombot, és az OK gomb megnyomása után írja be a termék árát. Amennyiben több darabot szeretne értékesíteni, akkor adja meg a mennyiséget a menny gomb megnyomásával. A mennyiséget megadhatja a gyűjtő kiválasztása előtt vagy után is, de mindenképpen az ár jóváhagyása az OK gomb megnyomása előtt tegye meg. És kész is! Gyors, pontos, egyszerű, pont ahogy a Micra K10-től várnánk. Termékünket keresd a weboldalunkon.